Vannak olyan szituációk, amikor azonnal egymásnak estek, otthon vagytok, egyik pillanatról a másikra hevesen elkezdtek csókolózni, és egy percre rá már éppen benne vagytok az aktus közepében. És nagyon jó, amikor vannak ilyenek, mert változatossá teszik a szet. Viszont amikor a legintenzívebb élvezetekhez szeretnéd eljutatni a partneredet, akkor az előjáték elengedhetetlen, és nem feltétlenül csak az orgazmusról beszélek. Az orgazmusnak is több fokozata van, hanem a léleknek az orgazmusáról is beszélek. Ugyanúgy, ahogy fontos egy felvezetés az edzésben, ugyanúgy fontos, hogy ki tud hozni a legtöbbet a szexből az előjáték, a szex felvezetése. Tehát nem csak a testet kényezteted előjáték közben, hanem a lelket is. És amikor ez a kettő együtt működik jól, akkor az vezet a legintenzívebb élvezetekhez, ami nem csak egy orgazmus, hanem a lélek bizsergése is egyben.